hosszú ideig nem akartam orvos lenni. Engem mindig a humántudományok érdekeltek, a humaniórák, irodalom, bölcsészet. Hogy miért lettem mégis orvos? A közvetlen felmenőim között nincs is orvos. De a családban volt néhány jelentős. Nagybátyám felesége az a Bókai Klinikán volt tanársegéd, és az ő hűvös, hideg, izgalmakkal teli rendelője, amelyet otthon tartott, az nagyon megmozgatta a kisgyermek fantáziáját. Én egy élettani intézetbe kezdtem el dolgozni, ahol kiváló mentorom volt, a diploma megszerzése előtt meghívott, hogy maradjak nála kutatóorvosként. Azt mondtam neki, hogy ez nagyon szép, és biztos, hogy életem végéig a kíváncsiság bennem marad, és a kutatás iránti vágy az megmarad. De az emberekkel való foglalkozás az most felülírja ezt az ajánlatot, és én gyermekgyógyász vagy belgyógyász szeretnék lenni. Nagyvonalú és nagyszerű ember volt, mert azonnal felhívta az egyetemnek akkori, és hát tulajdonképpen azt hiszem a 20. század egyik legnagyobb gyermekgyógyászát, Kerpel-Fronius Ödön professzort, és beajánlott, akihez amikor elmentem beszélgetésre, akkor nem azt kérdezte, hogy mit tudok én az élettamból vagy a gyermekgyógyászatban, hanem azt kérdezte, hogy mit olvastál utoljára. És tudtam, hogy a legjobb helyen vagyok. Kerpel professzor engem utolsó tanítványának apostrofált hosszan. Nagyon sok hozzá hasonló nagyszerű ember volt az én tanáraim között is. Meggyőződésem, hogy jó orvos csak az válik, aki a művészetek irányított és fogékony és nem szakbarbár. És hát természetesen a probléma megoldásában is közreműködik. Szeretettel tud fordulni az emberek felé, és át tudja érezni az emberek baját. Egy tanárnak és a Semmelweis Egyetemen egy orvostanárnak az is a feladata, hogy az abszolút értékekre hívja fel a fiatalabb generációk figyelmét. Ez érvényes a kutatólaboratóriumban is, és érvényes a betegágy mellett is. Hiszen attól válunk jó orvossá, hogyha ilyen alaptörvényekhez ragaszkodunk, ha tisztességesek vagyunk, orvosként szeretet nélkül nem lehet jól gyógyítani. És ezt megtapasztaltam ezen az egyetemen az elmúlt évtizedekben. A domináló szeretetet találtam meg olyanokban, akikre aztán én is fel tudtam nézni, és remélem, hogy ezt a fajta szemléletet tudom átadni az utánam jövőknek.